Mai videónkban Prágába utazunk, ahol együtt fedezzük fel a város varázslatos világát. December közepén, amikor a város ünnepi fényekbe öltözik, mi bejárjuk a legfontosabb történelmi helyszíneket, meghallgatjuk a legendákat, és bemutatjuk a prágai hangulatot. Készen álltok? Akkor induljunk! I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Prága a Cseh Köztársaság fővárosa. A Moldva két partján terül el, és évszázadok óta Európa egyik kulturális és politikai központja. A város története a 9. századig nyúlik vissza, amikor Przemysl dinasztia megalapította a prágai várat. A legenda szerint Libusé hercegnő látomásában megjósolta: látok egy várost, amelynek dicsősége a csillagokig ér. Ez a profécia inspirálta a vár építését és a város fejlődését. Középkorban Prága a Szent Római Birodalom egyik fővárosa volt. 4. Károly uralkodása alatt virágzó kulturális központtá vált. 1348-ban megalapította Közép-Európa első egyetemét, a Károly Egyetemet, és felépítette a híres Károly hidat. Egy legenda szerint a híd építéséhez tojást kevertek a habarcsba, hogy az erősebb legyen. A vár felé sétálva átsétálunk a Károly hídon, ahol 30 barokk szobor várakozik. A szobrok többsége a 17.-18. századból származik, és barokk vallásos művészet remekei közé tartoznak. Közülük Nepomuki Szent János alakja a leghíresebb. 1393-ban innen vetették a Moldvába, mert nem árulta el a királynak a királynő gyónási titkait. Ma egy kereszt jelzi a helyet a korláton, és a legenda szerint, aki megérinti, annak teljesül kívánsága. Azért fényes, mert a turisták szerencse reményében simogatják.
A Mallasztrana szűk utcái és barokk palotái után felkapaszkodunk a prágai várba, ahol a Szent Vitus székesegyház gótikus tornyai uralkodnak a város felett. Ez Csehország legnagyobb temploma, királyok koronázási és temetkezési helye. Az építkezést 4. Károly rendelte el 1344-ben, és majdnem 600 évig tartott. A székesegyház építését 1929-ben fejezték be a cseh állam megalakulásának 1000. évfordulóján. Itt található Szent Vencel kápolna, a cseh állam védőszentjének sírja, és Csehország legnagyobb harangja, a Zsigmond harang. A prágai vár Európa legnagyobb várkomplexuma, a cseh államiság jelképe. Itt van a régi királyi palota, a Vladislav terem, amely maga korábban Európa egyik legnagyobb világi gótikus csarnoka volt, a 62 méteres hosszával. Itt tartották a koronázási lakomákat, a beltéri lovagi tornákat és a fontos állami eseményeket.
A Vladislav teremhez kapcsolódik a lovagi lépcső, amelyet úgy építettek, hogy a lovak is fel tudjanak menni rajta. A prágai vár egyik legrégebbi és legjelentősebb temploma a Szent György bazilika, amelyet 920 körül alapított első Vladislav fejedelem. A bazilika híres a két fehér tornyáról, amelyeket Ádám és Éva néven emlegetnek, és itt található több Przemysl házi uralkodó sírja. És itt vannak az Arany utcácska apróházai, ahol Rudolf császár alkimistái kutatták az örök élet titkát. Egy történet szerint itt az Arany utcácska egyik apróházában élt egy magányos öreg, akiről azt suttogták, hogy egész életét az arany titkának kutatására áldozta. Éjjelente halvány fény szűrődött ki az ablakon, és furcsa szagok terjengtek a levegőben. Azt beszélik, hogy egy viharos éjszakán sikerült neki. A tégelyben ragyogó aranydarab született, de az ár túl nagy volt. Ahogy az arany megjelent, az alkimista teste összeomlott. Az életét adta a titokért. Másnap reggel a házban csak egy hideg tégelyt és egy rejtélyes kéziratot találtak, amely később nyomtalanon eltűnt. A hiedelem szerint, aki megtalálja és megpróbálja megfejteni, őrületbe esik. Ez jól hangzik, de az Arany utcácska lakói főként őrségi íjászok és kézművesek voltak, nem alkimisták. Az viszont tény, hogy Franz Kafka 1916 és 1917-ben a 22-es számú házban dolgozott, ahol novellákat írt. Ha megnézzük a királyi kerteket, megcsodálhatjuk a lenyűgöző kilátást a városra. Egy kis pihenő után visszatérünk az óvárosba, Józsefovba, a prágai zsidó negyedbe. A Pinkas zsinagóga falain több mint 77 000 név olvasható, mind a holokausztban elhunyt cseh zsidók emlékei. A régi zsidó temető és a spanyol zsinagóga a közösség évszázados jelenlétéről tanúskodik.
A Habsburg uralom idején, különösen a 17.-18. században Prága a barokk építészet egyik központja lett. A Szent Miklós templom és a fényűző paloták ma is őrzik ezt a korszakot. A városban gótikus, reneszánsz, barokk, szecessziós és modern stílusok keverednek. Az Óváros téren a híres Orr Lloyd csillagászati óra minden órában életre kell. A híres prágai órát Hanus mester alkotta a 15. században. Amikor a város vezetői meglátták a művet, féltékenység és kapziság ébredt bennük. Nem akarták, hogy bárhol ilyen remek mű szülessen. Ezért kegyetlen döntést hoztak. Megvakították Hanust, hogy soha többé ne készítsen hasonlót. A mester azonban bosszút esküdött. Utolsó erejével belenyúlt az óra mechanizmusába, és megátkozta. Ha az Orr Lloyd megáll, Prágát szerencsétlenség sújtja. Azóta a város lakói rettegve figyelik az órát, és bár a gépezet évszázadok óta működik, minden javításkor suttogások hallatszanak. Vajon az átok még él? Az Óváros téren a gótikus és barokk épületek mesélnek a város múltjáról, és itt magasodnak a 15. századi gótikus stílusú Tin templom tornyai a karácsonyi vásár fényei között. A templom teljes neve Szűz Mária templom a Tin előtt, vagyis Szűz Mária templom, amely a kereskedelmi és a vámudvar előtt áll. A huszita mozgalom idején Prága vallási központtá vált. Husz János, a prágai egyetem tanára és prédikátora, bírálta az egyházat, ezért 1415-ben eretnekként elítélték és mágián elégették. Halála után követői fegyveres felkelést indítottak, és a nemesi és egyházi kiváltságok eltörlését követelték. Szobra ma az Óváros téren áll. A Lőportorony Prága egyik legismertebb gótikus műemléke. Az Óváros 13 kapuja közül az egyetlen megmaradt. 1475-ben kezdték építeni II. Ulászló koronázási ajándékaként. Nevét a 17. században kapta, amikor lőport tároltak benne. Alatta indul a Királyi út, a koronázási menet útvonala. Mellette áll a reprezentációs ház, Prága szecessziós ékszere. 1905 és 1912 között épült, és itt kiáltották ki 1918-ban Csehország függetlenségét. Belül a Smetana terem, Prága legnagyobb koncertterme és elegáns kávéházak várnak.
Vencel tér Prága lüktető szíve. Nem csak bevásárló utca, hanem a történelem tanúja. Itt zajlott a bársonyos forradalom 1989-ben, amikor a csehek békésen visszaszerezték szabadságukat. A tér közepén áll Szent Vencel lovasszobra, mögötte a Nemzeti Múzeum impozáns épülete magasodik. A karácsonyi vásár fényei, a forraltbor illata és a hagyományos cseh ételek ízei zárják ezt a történelmi utazást, mert Prága nem csupán egy város, élő történelem. Ez az utazás nem csak a látnivalókról szólt, hanem arról is, hogyan fonódik össze múlt és jelen, hagyomány és ünnep egy város szívében. Köszönöm, hogy velünk tartottatok ebben a különleges utazásban. Egészségetekre!